Alapvetően következetes gondolkodásúnak tartom magam. Katolikus családban nőttem fel, bár szüleim pedagógusok voltak. És munkájukból adódóan a templomba járás kevésbé volt számukra engedélyezett a pártrendszerben. A nagymamám viszont rendszeresen elvitt templomba, és miséket is hallgattam. Gyerekkoromban nem volt kérdés számomra Isten létezése, de a jelenléte és kézzelfoghatósága nagyon messze volt tőlem. A változás akkor kezdődött, amikor felnőtt koromban elkezdtem érdeklődni a tudomány által elismert vagy félig elismert dolgok iránt. Ilyen volt a hipnózis. Jelentkeztem Domján László agykontroll tanfolyamára, és el is olvastam Da Silva által írt, az agykontroll témáját feldolgozó könyvet. A tartalom tudományosnak tűnt számomra, így érdeklődéssel mentem el a rendezvényre. Megdöbbenésemre számos ismert és elismert orvossal ültem egy sorban. Az még inkább meglepett, hogy a klasszikus orvoslással teljesen szöges ellentétben álló kérdésekre nem reagáltak az orvos kollégák. Pedig volt lehetőség interaktivitásra, mert Domján engedélyezte a szabad kérdések feltevését. A harmadik, témával kapcsolatos kérdésem után azzal intett le, hogy majd szünetben beszéljük meg. A szünetben elmondtam, hogy a tömeghipnózist főleg a páciensek beleegyezése nélkül alkalmazni meglehetősen alantas dolog, és nem szeretnék ebben a továbbiakban részt venni. Domján felajánlotta, hogy ha nem verem nagy dobra a megállapításomat, örökös ingyenes belépőt biztosít az összes előadására vagy az általa szervezett, témába vágó rendezvényekre. A bónuszpapír még megvan. Több mint 10 év után ismét találkoztam a spiritualitással. Egy igazi boszorkánnyal hozott össze a sors, aki amellett, hogy főállásban masszírozott, mellékállásban úgynevezett utaztatásokat végzett a páciensei körében. Az utaztatás igazából a regresszív hipnózis fogalmat takart. Úgy gondoltam, ha Domján Laci nem tudott tömeghipnózissal elaltatni, akkor egy természetgyógyász sem fog semmire menni velem e tekintetben. A valóság azonban egészen más lett. Elkezdtünk beszélgetni, és kérte, hogy nézhesse meg, hogy nyitva van-e a harmadik szemem. Erre jót nevettem magamban, még hogy nekem harmadik szemem lenne, hát csak nézegessen. Viszont ahogy a homlokomra tette a hideg tenyerét, valami egészen furcsa érzés futott át rajtam. Ismeretlen és egyúttal megmagyarázhatatlan. De a lényeg ezután következett. Lefektetett a földre, egy matracra, amelyre lepedőt terített. Csodálkoztam is, hogy nem a kényelmes masszírozó ágyon fekszem. De azt mondta, ha innen leesek, nem tud összekaparni a darabjaimból. Még hogy én leesem, gondoltam, na ne. Aztán a hátam mögé térdelt, és megkérdezte, hogy ismerem-e Laci agykontroll tanfolyamairól a relaxációs technikát. Természetesen ismertem. Na, akkor kezdjük azzal, mondta. És ahogy annak idején Domján tanította, elkezdtünk relaxálni. Nekem ez a folyamat mindig ott ért véget eddig a pillanatig, amikor el kell képzelni azt, hogy egy fán csücsülök, és a fáról lenézek a gyökere irányába. Nekem akkor nem jelent meg eddig semmi. Mint ahogy most sem. Viszont a következő pillanatban a boszorkány rátette a tenyerét a homlokomra, és ahogy ez megtörtént, mintha egy új világ nyílt volna ki előttem. A gyökér irányába lenéztem, és magam alatt láttam az egész földet, mintha űrhajóban ültem volna. Végig beszélgettünk, tehát képes voltam kommunikálni, hallottam, amit ő mond, és igyekeztem azon nyomban felállni és elmenni. Mondván, hogy ez nem az én világom. Ki is adtam a parancsot a lábaimnak, láb, állj föl. Ember, indulj! Hát nem engedelmeskedtek a lábaim. Na, ha már ez így alakult, gondoltam. Akkor hozzuk ki belőle a legjobbat. Megkérdeztem az utaztatómtól, hogy vissza tudunk-e menni több ezer évet. És a következő pillanatban, megdöbbenésemre, ránéztem a lábamra, és nem a farmeromat láttam, hanem egy fehér tunikát aranyövel és aranykeretű saruval. Megkérdeztem az utaztatómat, hogy most hol járunk. Mire a válasz az volt, hogy egy római katona vagyok, nem is kisrangú. Csak körülnézek, és azt a római kori terepet látom, ahol te annak idején szolgáltál. És ahogy körbe tekintettem, nagyon furcsa fehér színű és nagyon érdekes házakat láttam. A mai világunkban elképzelhetetlen formavilággal. Na, gondoltam magamban, most jött el az idő, hogy felállok és elmegyek. Újra kiadtam a parancsot a lábaknak, föláll és elmegy. De nem mozdultam. Nem engedelmeskedett az agyam parancsának a végtag. A következő kérdésem az volt, hogy megnézhetném-e a születésem pillanatát. Jött a válasz, természetesen, igen. A kép egy kórházi szoba volt, ahol az ágy végében szemben a falon egy óra volt. Valószínűsítettem, de nem voltam benne biztos, hogy a születésem pillanata lehet.
Megkérdeztem az utaztatómat, hogy hány óra van. Mire azt felelte: az órát olvasd le. Láttam, de valahogy nem tudtam leolvasni. Visszakérdeztem: mondd meg, kérlek, hány óra van. Ő azt válaszolta: hajnali 2 óra 30 perc. Ez pedig teljesen hihetetlen, mert ez a születésem valós időpontja. Hárman tudtuk ezt az időpontot, percre pontosan, apám, anyám és én. A bosszinak erről fogalma sem lehetett. Ebben a pillanatban adtam fel távozási szándékomat, és beletörődtem abba, ami most következik, beszélhetek az őrző angyalommal. Erre feltűnt egy nagyon visszataszító törpe alak, szakállas, piros sapkás, idétlen ember formájában. Úgy szólt hozzám, hogy nem mozgott a szája. Ezt mondta: azért vagyok ilyen formájú, hogy el tudj képzelni, hogy tudj valakihez szólni. Nem kell szavakkal szólnod, elég gondolnod. Valóban úgy volt, ahogy mondta. Hát ez aztán teljesen megdöbbentett. Csak gondoltam valamit, és a gondolatra ő gondolattal válaszolt. A kérdésem az volt: mitől vannak a csillapíthatatlan migrényeim? Mire a válasz: nem kellene úgy utálnod a feleségedet, mint ahogy teszed, és sokkal jobban szerethetnéd embertársaidat. A válasz megdöbbentett, de el is gondolkodtatott. A következő lépésben még Szent Péterrel váltottam néhány szót, majd megkértem a kísérőmet, hogy térjünk vissza a földre. Amikor felálltam, 4 foltot láttam az alattam lévő lepedőn, válmagasságban. Kérdeztem, hogy mik ezek a foltok. Hát 2, amit izzadtál, a másik 2 könny, amit sírtál. Hihetetlen volt, amit hallottam. De ezen a napon már elég sok megtapasztalásom volt, amelyre nem számítottam. Barátságosan elköszöntünk, de még felhívta a figyelmemet arra, hogy üljek le a parkban egy padra egy pár percet várjak. Hogy visszajöjjön a térérzékelésem. Persze, majd még várjak is, gondoltam magamban, és elindultam hazafelé. A 4 sávos út szélén egy fékcsikorgás térített magamhoz, mert úgy léptem le egy autó elé. Hogy nem tudtam, az úton vagyok. Ha a sofőrnek gyengébb a reflexe, most nem beszélgethetnénk. Gyorsan vissza a parkba, majd fél óra múlva indultam haza. Ezután 3 évig egyetlen alkalommal sem volt migrénes fejfájásom, tehát a tanítás bevált. Egy emésztőrendszeri tünetegyüttes kivizsgálásának kellős közepén jártam. Gyomortükrözés után, vastag béltükrözés előtt. Nem sok esélyt adtam arra, hogy ebből a helyzetből kijövök épp bőrrel. Éppen elgondolkodva sétáltam hazafelé a Leonardo utcán, amikor egy fekete ruhás ember jött velem szemben. Fekete cipő, fekete nadrág, fekete ing, őszhaj. Már messziről éreztem, hogy beszélni fogunk egymással. Arra gondoltam, hogy mindjárt indul a pár forintra volna csak szükségem, hogy vonatjegyet vegyek, vagy csak egy kis pénz kell a sörhöz, de nem ez történt. Barátságos mosoly, bemutatkozás, kézfogás. Semmi alkoholszag, semmi koldulás, csak látta rajtam, hogy nagyon elgondolkodtam. Elmondta, hogy hangmérnökként dolgozott a filmgyárban évekig, ismert színészekkel került barátságba. Hosszan beszélt Sinkovics Imréhez fűződő kapcsolatáról. Ezzel be is lopta magát a belső köreimbe, mert én is hangmérnökként dolgoztam zenekar mellett, majdnem 6 évig. Kérdezte, hogy miért lát rettegést az arcomon. Elmondtam a kétségeimet, főleg az egészségem miatt. Közben egyre inkább azt éreztem, hogy ezt az embert követnem kell. Bárhonnan jön és bárhová megy. Sosem éreztem még ilyet. Valami megmagyarázhatatlan vonzást tapasztaltam, mintha egy roncstelepi rakodó elektromágnes vonzana. Mindegy, hová megyünk, csak együtt menjük. Nem kérdeztem szavakkal, csak gondolatban, ahogyan azt jó pár évvel korábban már a boszorkánynál megtapasztaltam, de mégis jött a válasz: nem mehetek vele, nekem itt még dolgom van. Mennyi időm van erre a dologra? Kérdeztem. Lesz még elég, különösen, ha hasznosan töltöd, mondta. És mit kell tennem? Kérdeztem. Szeretned kell az embereket, jött a válasz. De ez már nem szavakban fogalmazódott meg. Csak egy markáns gondolat volt. Nem engedett tovább. Ahogy jött a következő kérés: hadd menjek veled. Mondtam, hogy nem jöhetsz, volt a határozott válasz. Emlékezz erre a találkozásra. Ha nehéz helyzetbe kerülsz, én nem tűnök el, csak a földi szemeid nem láthatnak tovább. Elköszöntünk, kézfogással. Nem jöhetsz, mondta, és ne is kövess, mert felesleges. Csak emlékezz erre a pár percre. Ezután elindult, és ment tovább azon az úton, amelyen járt, arra felé, ahonnan én jöttem az előbb. Sokáig néztem utána, nehéz volt nem elindulni utána, nagyon nehéz. Láttam integető kezét még vagy 100 méterre tőlem, aztán eltűnt a szemem elől, mint egy déli báb. Nem volt az emberek között a jellegzetes fekete ruhája. Egyik pillanatról a másikra felszívódott.
Nem volt könnyű tovább menni. Nagyon nem akart a lábam tovább vinni hazafelé, sőt másfelé sem. Viszont nem maradt választásom. Maradnom kell még itt, rúgott a mondat a fülemben. Egy hét múlva minden leletem negatív lett. Megkaptam az ígért időt. Nem gondolom, hogy mindent jól csináltam ezután. De igyekeztem. Ha szóba kerül ez a történet, mindjárt kicsordulnak a könnyeim. Nem sírok, csak folyik a könnyem. Biztosan lehetett volna jobban élni a lehetőséggel. Nekem ennyire sikerült. Nagyon örülök, hogy kézzelfoghatóan megtapasztaltam azt, amiről sokan csak olvashatnak. Tanulság: Jézus és az Úr angyalai lehet, hogy nem mindig fehér ruhában járnak.